Ha ez ilyen, ha ez így marad, akkor I'm done. Mindig ott volt bennem az, hogy kell, hogy legyen több. Kell, hogy legyen itt valami. A hogyan, az nem a mi dolgunk. A mi dolgunk az aktualizálás. Álmodozunk, jövünk, megyünk, és minden felráll. Választásod terem, gyerünk, csak az éberségre vár. Nézd mi az, ami könnyű lenne, ami nehéz, ami igaz benne. Mondd mi az az élet, ami élne benned, ami élne benned. Sziasztok! Üdv nektek itt a Nicolette.com podcastben. A mai epizódban arra gondoltam, hogy az egyik kedvenc témámról fogok nektek mesélni, egy nagyon kedves eszközről, amit már körülbelül 10 évvel ezelőtt ismertem meg, és nagyon sokat használtam az elmúlt években. Rengeteg dolgot sikerült vele megváltoztatnom az életemben, és hát rengeteg embernek sikerült, akikkel összeismerkedtem, és megismerkedtek ezzel a szuper eszközzel megváltoztatni a pénzügyeiket, a testükkel való viszonyukat, és egyébként a kapcsolataikat is. Ez az eszköz nem más, mint az energiahúzás. Lehet, hogy így elsőre nagyon valami hulu-hulu dolognak tűnik, de majd meglátjátok ennek az epizódnak a végére, hogy ez egyáltalán nem valami hulu-hulu dolog, egy teljesen természetes képességünk, amit egyébként tudunk használni. Maga a gyakorlat az arra szolgál, hogy ezt a természetes képességünket, amivel tudjuk az energiákat áramoltatni, mozgatni, ezt a képességünket újra bekapcsoljuk, ezt az izmunkat erősítsük. Ennek a podcastnek a végén, majd, hogyha van kedvetek, akkor együtt meg is csinálhatjuk ezt az energiahúzás gyakorlatot, inkább egy ilyen gyakorlatias módon, nem egy ilyen hosszú félórás gyakorlat során, de így ezután ti is képesek lesztek majd otthon önállóan használni ezt a szuper eszközt. Hogyha benne vagytok, akkor egy picit mesélek arról, hogy mi is tulajdonképpen az energiahúzás. Az energiahúzás egy Access Consciousness eszköz. Én az első alapozó tanfolyamomon ismerkedtem meg vele, és tulajdonképpen az energiahúzásnak az a lényege, hogy összegyűjtjük azokat a dolgokat, energiákat, amiket szeretnénk az életünkbe, például egy működő párkapcsolatnak az energiáját, egy nagyszerű pénzügyi valóságnak az energiáját, vagy egy számodra működő testnek az energiáját, de rengeteg minden mást is belerakhatsz majd a kis gömbödbe, és megfogod ezeknek az energiáját, vagy belegondolsz abba, hogy mit szeretnél még az életedben, mit szeretnél hozzáadni az életedhez. Ez lehet egy piros bicikli is, vagy egy új autó, egy nyaralás, egy utazás, szóval bármi konkrét dolog, amit szeretnél kérni. És ezeket a dolgokat magad elé teszed egy kis gömbbe, és majd elkezdjük húzni az energiát a végtelen univerzumból. Ezt majd végig fogjuk csinálni ennek a podcastnak a végén, de benne vagytok, akkor adok hozzá némi magyarázatot, hogy miről is szól ez az eszköz, mit is csinál ez az eszköz. Ugye összességében már sokat hallhattátok tőlem, akár itt a Nicolette.com podcastben, akár korábban a Tudatosság podcastben, hogy tulajdonképpen körülöttünk minden energia. Ez a szék, amin ülök, ez is energia, csak az atomok, molekulák össze vannak sűrűsödve, ettől tűnik szilárdnak. És tulajdonképpen az életünk az ugyanúgy egy energetikai hullám, gyakorlatilag a kommunikációs eszközeink is elsősorban az energián alapulnak. Szóval azt gondoljuk, hogy a szavak, a beszéd, ez a fajta verbális kommunikáció az elsődleges nyelvünk, de én mindig azt mondom mindenkinek, hogy érdemes megfontolni azt, hogy egyébként az energia az elsődleges nyelvünk, ugyanis nagyon sokszor biztosan ti is találkoztatok már ilyen helyzettel, amikor elindultál otthonról, minden szuper volt, aztán, hogy közeledtél az iskolába, a munkahelyedre, úgy egyszer csak azt érezted, hogy kezd úgy összehúzódni a világod, lehet, hogy összeszűkült már a gyomrod is, valami olyan nehéz, valami furi, és akkor belépsz az ajtón, akkor valaki ott fel van csesződve, vagy ideges, vagy le lettél cseszve. Szóval éberek vagyunk a körülöttünk lévő világra, pontosan ezért, mert minden energia. Ezt nagyon sokan ugye egészen addig, amíg ilyen mélyebb magyarázatot nem adunk róla, addig azt gondolják, hogy milyen hülyeség ez, meg ez is csak egy ilyen koncepció elképzelés, de valójában így működik az élet, hogy itt van körülöttünk ez a világ, és mindenre éberek vagyunk. Ilyen módon a teremtés is tulajdonképpen energetikai, nyilván nem csak az, mert itt vagyunk ebben a világban, és ez egy cselekvő világ, szóval azért a választásaink, a tetteink, cselekedeteink is hozzájárulnak ahhoz, hogy valamit létrehozzunk az életünkben, szóval azért azt sem szabad elfelejteni. Egyszer hallottam egy nagyon érdekes történetet arról, hogy azok, akik a titokkönyvet használták, egészen sokáig Amerikában voltak olyan pszichológusok, akik arra szakosodtak, hogy úgymond ezeket a titoksérülteket terápiázták, mert ugye
abban az egész folyamatban nagyon szépen össze voltak gyűjtve az eszközök, hogy hogyan lehet az életünket teremteni, de két nagyon fontos dolog kimaradt belőle, az egyik az elengedés, a másik pedig tulajdonképpen a cselekvés. Szóval maga az energiahúzás is egy része lesz a teremtés folyamatának, viszont nagyon sokban hozzájárulhat ahhoz, hogy azok, akik például nagyon cselekvőek és nagyon csinálósak, akik mindig csinálásban vannak, mindig mennek, csinálnak mindenféle dolgot, és tulajdonképpen mindig elfoglaltak, azok egy kicsit vissza tudjanak relaxálni az életükbe, és elkezdjenek ne csak a cselekvésen keresztül teremteni, ne csak efforton, véres felejtéken keresztül teremteni, hanem úgymond megengedjenek maguknak egyfajta könnyedséget. És ez a könnyedség, ez a fajta energiákkal való teremtés segíthet abban, hogy tényleg egy ilyen könnyedebb, relaxáltabb térből tudjuk teremteni az életünket, vagy bármit meg tudjunk valósítani, amit igazán szeretnénk. Szóval ennek az egész folyamatnak a rész, hogy mit is csinál maga az energiahúzás, mire való ez. Igazából az energiahúzás arra való, hogy bármi, amit szeretnél életedként, egy energia, bármi, amit szeretnél az életedbe, ez lehet egy tárgy, ez lehet egy utazás, egy nyaralás, ahogy mondtam, vagy akár egy párkapcsolat. Ezeknek az energiáját ide helyezed magad elé, jelen vagy velük, mert ugye nagyon sokszor nem is vagyunk ezzel jelen, sokszor bele se engedjük magunkat abba, hogy milyen is lenne annak az energiája, hogyha mondjuk lenne egy olyan párkapcsolatom, ami működik a számomra, ahol megbecsülve vagyok, ahol én is megbecsülöm a másikat, ahol nem kell levágni a részeimet szépen lassan napról napra, hanem úgymond el van az fogadva, aki és amilyen vagyok. És ebben az egész folyamatban nagyon fontos lesz az, hogy amikor energiahúzás gyakorlatot csinálsz majd bármikor a jövőben, ezután a podcast után, akkor ne csak konkrétumokkal menj, hanem helyezd bele magad energetikai, hogy úgymond mondjuk azt, hogy milyen érzés lenne az, ha az a dolog a tiéd lenne. Például vegyünk egy nyaralást, szeretnél valahova elutazni, ami már régóta a vágyad, mondjuk legyen ez Görögország, én úgyis jövő héten Görögországban megyek, és csak fogod annak az energiát, hogy milyen ott állni, milyen a sós tengernek az illata, milyen érzés lenne kiszállni a repülőből, bemenni, besétálni a szállodába a bőröndöddel, és csak veszed ennek úgymond az energiáját, hogy milyen lenne ez. Az energiahúzás az egy nagyon-nagyon egyszerű gyakorlat, ezért nagyon sokan úgy vannak vele, hogyha meg is ismerik, hogy ha Nikolett tart energiahúzást mondjuk a brilliáns tagságban, akkor arra elmegyek, megcsinálom a gyakorlatot, de nagyon sokan nem szállnak be abba a buliba, hogy mondjuk ezt a gyakorlatot akár nap mint nap az életük bármely napján, pillanatában használják. Miközben ennek az eszköznek is, mint az összes többi Access Consciousness eszköznek, a lényege tulajdonképpen az lenne, hogy visszavigyen téged önmagadhoz. Hogy megmutassa neked, hogy máshogyan is lehet lenni, létezni és teremteni az életedet. Ugyanis amikor megszületünk, idejövünk erre a világra, és látjuk magunk körül, hogy hogyan működnek a szüleink, ők hogyan élik az életüket, hallottunk tőlük rengeteg gondolatot, nézőpontot, és mindenfélét arról, hogy hogyan működik ez a világ. Aztán nagyon sokan eljutunk arra a pontra az életünkben, ahogy én is, ugye 29 éves korom környékén jöttem rá arra, hogy ha ez ilyen, ha ez így marad, akkor I'm done. Nekem ennyi volt ez az egész. Ugyanis addigra volt az a pont az életemben, ahol már annyit tettem, annyit dolgoztam, rengeteget, fodrászként is, oktatóként is, és a korábbi munkahelyeimben is rengeteget tettem azért, hogy előbbre jussak az életben, de mégsem láttam ezt. És volt egy ilyen belső megérzésem, hogy kell, hogy itt legyen valami, hogy ez biztosan sokkal egyszerűbb annál, mint ahogy ezt most gondolom, amilyennek ezt látom, de egy dolog teljesen egyértelmű volt, hogy az, ahogy ugyan éltem az életemet, egészen onnantól, hogy kirepültem otthonról, nagyon egyértelmű lett számomra, hogy azokat a dolgokat teremtem újra és újra és újra, amit otthon láttam, a szüleimnek a valóságát. De volt egy olyan belső megérzésem is mindig, hogy ez nekem túl kicsi. És amikor először hallottam az energiahúzásról, akkor nagyon-nagyon lelkes lettem. Én az összes eszközzel kapcsolatban nagyon-nagyon lelkes lettem, mert bennem az volt, hogy csináltam egy bizonyos módon addig az életem, de nem működött számomra. És mindig ott volt bennem az, hogy kell, hogy legyen több. Kell, hogy legyen itt valami, ami
úgymond kinyitja az ajtókat, a kapukat valami teljesen másra. És a balesetem utáni időszakban, amikor megismerkedtem az Access Consciousness eszközeivel, Andrással, a Sedona módszerrel, akkor egy nagyon érdekes transformáció indult, mert az volt bennem, hogy eddig így éltem az életem, eddig ilyen módon csináltam a dolgaimat, és teljesen egyértelműen nem működik. Szóval nem vagyok boldog, leginkább depis voltam, és amiről már sokat meséltem nektek itt a podcastban is, hogy otthon feküdtem a padlón, bámultam a plafont, és azon tűnődtem, hogy oké, de mi értelme így az életnek? Szóval nem lehet ennyi az élet, hogy reggel felkelek korán, reggel 6-kor már ott van az első vendégem, végigtolom az egész napot, ott álltam a szék mögött, vagy napközben elmentem a suliba tanítani, 2-kor vége volt a tanításnak, visszamentem a szalomba, és volt olyan, hogy éjfélig, 11-ig bent voltam, mert addigra tudtam beírni a vendégeimet, annyian voltak. És egyszerűen csak az volt bennem, hogy ez nem lehet ennyi az élet, hogy hétfőtől szombat estig dolgozom, és akkor van egy szabad napom a vasárnap, de nem is látom, hogy merre tart az életem. És amikor a baleset után megismertem ezeket az eszközöket, akkor nekem az energiahúzás az egy nagy kedvencem lett, mert rá kell jönnöm arra, hogy mi van, hogyha ez sokkal egyszerűbb, mint amilyennek gondoltam, és mi van, ha csak arról van szó, hogy az élet valójában nem is úgy működik, ahogy azt tanították nekem, vagy amit láttam a szüleimtől, vagy bárkitől hallottam korábban, hanem van itt egy másik út, egy másik lehetőség, és számomra az energiahúzás pont erről szól, hogy megmutatja, hogy van egy másik út, egy másik lehetőség, és hogy ez egy fantasztikus kiegészítése lehet a kis eszköztáradnak, a kis szerszámos ládikádnak, amit bármikor, bárhol elővehetsz. Ami szerintem nagyon fontos, hogy ebben nem kell hinni. A legtöbben úgy vannak, hogy érezni kell közben valamit, átszellemülten kell ülni egy besötétített szobában. Amúgy nem, ugyanis az a szuper, hogy az energiahúzást bárhonnan csinálhatod. Pisilés közben a munkahelyeden, meeting közben, a kocsiban vezetés közben, kutyasétáltatás közben, de persze, hogyha van kedved, akkor az is szuper, hogy egy kicsit elcsendesedsz, jelen vagy a testeddel, és leülsz, és egy kicsit átszellemültebben csináld ezt a gyakorlatot, de egyik sem jobb, mint a másik. Nem kell, hogy sokáig tartson, bármikor van bármilyen ötleted, amit szeretnél úgymond az életednek, az életedként teremteni, akkor csak belerakhatod ebbe a képzeletbeli gömbödbe. Szóval az energiahúzás végül is arról szól, hogy megmozgasd az energiákat, hogy összekapcsolódj a világgal, hogy meghívj másokat, akik hozzájárulhatnának ahhoz, hogy a te életed olyanná váljon, amilyennek szeretnéd azt teremteni. Ezekről is fogok majd részletesebben mesélni ebben a podcastben, de szeretnék nektek mutatni, mielőtt még oda megyünk, egy másik nagyon fontos dolgot. Van egy másik eszköz, ami tulajdonképpen ide kapcsolódik az energiahúzáshoz, amit úgy hívnak, hogy energia-shopping, amit én nagyon-nagyon sokat használtam, és szeretnék nektek itt elmesélni egy saját példát. Amikor 2019-ben visszaköltöztem San Franciscóból, akkor fejembe vettem, hogy én utazni fogok. Ugyan pénzem nem volt arra, hogy utazzak, és a fejembe vettem, hogy meg fogom ezt oldani, úgyhogy az én történetem az végül is azzal kezdődött, hogy kiszemeltem magamnak egy úti célt, vettem magamnak egy nagyon olcsó repülőjegyet, akkoriban azért még sokkal olcsóbbak voltak, és akkor nem vettem hozzá csomagot, csak egy hátizsákkal terveztem utazni, és kinéztem magamnak Varsót. És emlékszem, amikor megvalósult ez az utazás, és emlékszem, amikor odaértem Varsóba, akkor egyik este egy parkban sétáltam, és ahogy mentem egy ilyen kis úton, egy másik útról kikanyarodott elém egy idősebb házaspár, egy hölgy és egy férfi, és egy ilyen nagyon hosszú fekete balonkabátban volt a férfi, nagyon elegáns volt, meg a hölgy is mellette, tényleg látszott, hogy ilyen nagyon jó minőségű volt a ruhája, a cipője, nagyon szép volt a táskája, és nagyon-nagyon csinosak voltak, kb. Mint hogy a színházba mentek volna. És hogy kikanyarodtak elém, és utána jött mögöttük ez a nagyon finom illat, és emlékszem, ahogy így megéreztem ezt az illatot, csak volt úgy egy energiájuk nekik együtt, és csak úgy a megjelenésüknek is, és az volt bennem, én akkoriban semmi pénzem nem volt, és emlékszem, hogy volt egy darab futócipőm, amivel utaztam, meg a kis hátizsákom, meg a kis elhasznált pólóim, meg nadrágjaim, és csak az volt bennem, hogy úristen, na, én ilyet szeretnék. Na, én ilyen elegáns szeretnék lenni, mint ez a hölgy. Hát ez a mai podcaston nem látszik rajtam, de ez már egy másik kérdés, viszont csak úgy volt annak a nőnek egy ilyen tartása, egy ilyen energiája, olyan, mint az
Az olaszoknak, az biztosan ti is tapasztaltátok már, jártatok Olaszországban, hogy még a buszsofőr is szexi a kis rébennyében. Szóval, hogy úgy van stílusuk, meg eleganciájuk, a lényüknek van stílusa, meg eleganciája, és ez árad belőlük. Ezért mondom mindig, hogy ott még a buszsofőr is szexi, mert hát nagyon dögösek, de ez már egy másik podcast témája lenne. Szóval, ahogy sétált előttem ez a hölgy, meg ez a pasi, fogtam, és csak annak az energiáját, amiben ők voltak. Úgy látszott rajtuk, hogy van pénzük, úgy látszott rajtuk, hogy nagyon elegánsak, de csomó minden átjött ebből. És elkezdtem akkoriban azt játszani, hogy azt képzelem, vagy azzal szórakoztam, hogy mintha lenne velem mindig egy ilyen kis bevásárló kosár, ami itt van a karomon, vagy te elképzelheted azt, hogy van előtted egy bevásárló kocsi, és minden, ami így megtetszik a világban, azt így elkezded belepakolni. Például, ha látsz valakit, akinek könnyedsége van azzal, hogy kiad pénzt, akkor azt is belakhatod a bevásárlókocsitba, hogy milyen lenne neked az, amikor könnyedséged lenne azzal, hogy kiadsz pénzt, de belerakhatod azt is, ha látsz valakit például könnyedén pénzt befogadni. Mert a legtöbbünknek ilyen problémája is van, hogy nagyon nehezünkre esik befogadni, akár pénzt átvenni másoktól. Rengetegen lehettek, gondolom ti is úgy, hogyha mondjuk fodrászok, kozmetikusok, vagy bármilyen szolgáltatásotok van, hogy amikor jön valaki, hogy igénybe vegye a szolgáltatásotokat, akkor azt mondja, hogy úristen, de szép lett a hajam, akkor azt mondod, hogy hú, ennyire tetszik, akkor mennyi kedvezményt adhatok belőle. És ez mind megmutatja, hogy hol van a befogadásunknak a mértéke. És ha valakit látsz például, hogy könnyedsége van azzal, hogy pénzt vegyen át valakitől, ezt könnyedén teszi, nem magyarázkodik hozzá, nem próbál kedvezményt adni, hanem csak könnyedén azt tudja mondani, hogy oké, akkor ez 20 000 forint lesz, és oké, itt van még 5 000 forint borravaló, köszönöm szépen. Akkor annak az energiáját is belerakhatod a kosaradba, de bármit, ha látsz egy szép autót, ha látsz egy szép testet, akinek könnyedsége van a testével, akkor ezt is foghatod, és belerakhatod ebbe a kis képzeletbeli bevásárló kosaradba, vagy bevásárló kocsitba. És ezért is szoktam ezeket a példákat hozni nektek, mert az energiahúzásnál aztán később tudod használni ezeket az energiákat, amit szeretnél az életedbe. Akkor menjünk is tovább a többi részre, szóval maga az energiahúzás, ez egy nagyon-nagyon egyszerű gyakorlat, nagyon-nagyon könnyű, semmi extra, nem kell közben semmit érezned, nem kell elhinned, hogy ez működik, nem kell semmiben hinned. Egyébként is nagyon fontos ennél a podcastnél is, hogy ne higgyetek nekem, magatoknak higgyetek. Én mindig azt mondom mindenkinek, hogy próbáljátok ki ezeket az eszközöket, és tapasztaljátok meg, hogy működik-e, vagy sem. Mert az én saját tapasztalatom, az a sajátom. Én nagyon sokat használtam ezeket, és rengeteg mindent sikerült megvalósítanom, megváltoztatnom ezekkel az eszközökkel, viszont ez az én saját tapasztalatom, ez az én saját élményem. Amikor te megszerzed a sajátodat, az senki soha nem veheti el tőled. Úgyhogy, ha benne vagytok, akkor vágjunk is bele, hogy hogyan néz ki maga a gyakorlat, mit csinál ez a gyakorlat, mi történik közben. Megpróbálom nektek egy kicsit kielemezni. Szóval, hogyha van kedved, akkor akár most is csak rakj magad elé ide a napfonatod elé, vagy ide a tested elé egy ilyen energetikai gömböt, vagy a kis bevásárlókosaradat, és ha van kedved, akkor kezdj el belepakolni dolgokat, hogy mi az, amit te kérsz. Lehet, hogy szeretnél egy új munkahelyet, vagy szeretnél egy saját vállalkozást, vagy szeretnél a munkahelyeden több könnyedséget. Szeretnél olyan embereket az életedbe, akik hálásak érted, akikért te is hálás vagy. Vagy lehet, hogy szeretnél egy kis fizetésemelést, vagy előléptetést a munkahelyeden. Akkor annak az energiáját is, ahol már az új pozíciódban vagy az, hogy érkezik a számládra már a nagyobb fizetés, akár kérhet 100 000, 200 000, 500 000 forinttal több fizetést is. És az a lényeg ennek, hogy ezt nem kell kitalálnod, hogy ez hogyan fog megvalósulni. Én mindig mondom nektek, hogy a hogyan, az nem a mi dolgunk. A mi dolgunk az aktualizálás. Az, hogy aktualizáljunk dolgokat a cselekvésünkkel, a hajlandóságunkkal, a befogadásunkkal az életünkbe, de az, hogy valami hogyan fog megvalósulni, A-tól B-ig, a hogyan része, az nem a mi feladatunk, hanem az az univerzum feladata. Ugyanis ő az, aki elkezdi rendezni a helyzeteket, a körülményeket, az embereket ahhoz, hogy te megkaphasd a végén azt, amit szeretnél. És pontosan emiatt, mivel az univerzum dolga a hogyan, ezt a hogyant bízzuk rá ilyenkor az univerzumra az energiahúzás gyakorlattal, te ott állsz a végén, és ott van benned ha ott van benned, remélem, hogy benned ott van, a hajlandóság, hogy bárkivel beszélj, hogy bármit megtegyél, hogy bármit válasz, hogy bármit megváltoztass, hogy bármit elengedj,
ahhoz, hogy megkapd, amit szeretnél, de az első lépése az lesz minden teremtésnek, hogy először is kérsz. Szóval mi az, amit te kérsz? Lehet, hogy szeretnél egy új mountain bike-ot, lehet, hogy szeretnél egy új PlayStation-t, lehet, hogy szeretnél egy új cipőt, vagy egy szép ékszert, vagy egy szép órát. Próbálok itt hozni mindenféle példát nektek, de abszolút a ti fantáziátokra van bízva. Szóval képzelj magad elé egy ilyen kis gömböt, és ha most van kedved, akkor tegyél bele 3 dolgot, amit szeretnél. Mondjuk tedd bele azt, hogy könnyed, nagyszerű és tápláló emberi kapcsolataid vannak, ahol meg vagy becsülve, ahol nagyra becsülnek téged, és ahol te ugyanúgy nagyra becsüled azokat az embereket, akik az életedben vannak, és csak engedd bele magad ebbe az egészbe, hogy milyen lenne az, amikor ilyen az életed. Nekem ez egy nagyon fontos dolog volt, mert nekem eléggé tropán voltak az emberi kapcsolataim, amikor 11 évvel ezelőtt ezekkel az eszközökkel találkoztam, úgyhogy nekem például ez egy nagyon fontos dolog volt, mert én úgy hiszem, mivel nagyon sok kapcsolódásunk van, sok emberrel kapcsolódunk nap mint nap, akár a munkahelyen, családban, barátokkal, meg egyébként ismerősökkel, ezért szerintem az egy nagyon fontos része az életednek, hogy a kapcsolataid azok okésak legyenek, és olyan emberi kapcsolataid legyenek, ahol megbízol az emberekben, tehát van egyfajta bizalmad magad és feléjük, illetve az, hogy olyan emberek vesznek körül, akik szurkolnak neked, akik nem akarnak elérvényteleníteni, akik azon vannak, hogy több legyél önmagadból. Nem azon, az ellenkezőjén, hogy levagdossák a kis részeidet, és hogy le kelljen mondanod arról, aki te valójában vagy. Szóval szerintem kérjük ezt, hogyha benne vagytok, tápláló, működő, kedves kapcsolatokat, és aztán, hogyha van kedved, akkor tegyél bele még 2 dolgot, de ez lehet bármi. Tudom, szeretnél egy szuper utazást, több szabadságot, több szabadidőt, vagy ha benne vagy, akkor tedd bele azt is mindenképpen, hogy több könnyedséget mindennel. Több könnyedséget a pénzzel, a munkáddal, a kapcsolataiddal, a testeddel, úgy összességében az egész világgal. És a gyakorlat ez egy nagyon-nagyon egyszerű dolog. Azt fogjuk csinálni, hogy elkezded húzni, és ez már a szándékottól történik. Szóval ez is egy fontos dolog, hogy itt nem kell semmit csinálni, nem kell így megfeszülni, hogy húzom az energiát, hanem egyszerűen csak elkezded, és nem kell elképzelni semmit, ez már a szándékottól történik. Elkezded húzni az energiát a végtelenből, a végtelen univerzumból, belehúzod a gömbödbe, de közben arra is figyelsz, hogy miközben húzod a kis gömböd felé az energiát, húzd át ezt az energiát mindenkin és mindenen, ami hozzájárulna ahhoz, hogy ez a dolog az életedben, amit kérsz, ez valóság legyen. Ami nagyon fontos, hogy ezek lehetnek olyan emberek, olyan állatok, olyan dolgok, akikkel és amikkel talán soha nem is fogsz személyesen találkozni, ugyanis mi mindannyian össze vagyunk kapcsolódva. Tehát bele se tudunk gondolni abba az elménkkel, hogy milyen elképesztő, durva kapcsolódók vagyunk, és hogy az energiánk, az, amit mi létezünk, a lényünk, az milyen elképesztő módon hozzájárulás lehet másoknak is a világban, bár ugyan nem gondolnád, de mások is hozzájárulhatnak energetikailag a te teremtéseidhez, úgyhogy soha nem is kell velük találkoznod. És ez valószínűleg az elmédnek, ilyenkor az bútol a legtöbbünknek az elméje, nem, hogy hogyan lehetséges, ez milyen hülyeség ez, meg milyen fura koncepció ez. De nem kell ezzel foglalkoznod, engedd el, csak csináld, próbáld ki, adj neki egy lehetőséget, és csak képzeld el azt, hogy húzod az energiát át mindenen és mindenkin, aki hozzájárulna ahhoz, hogy ezek a vágyak, ezek az álmok, ezek valóságá váljanak. Húzd be az energiát a gömbödbe, hagyd, hogy ott egy kicsit körbejárjon mindent az energia, majd húzd ki a gömbből az energiát, húzd be a mellkasodon, és engedd ki a hátadon. És ilyenkor lehet egy picit játszani, hogy megduplázod az energiaáramlást, meg triplázod az energiaáramlást, meg 100-szorozod, meg 1000-szerezed, és ha van kedved, csavart fel annyira, amennyire csak tudod. Húzz olyan erősen ezt az energiát, amilyen erősen csak tudod. És itt jön egy kis trükk a végén, ahogy kimegy a hátadon az energia, fogj meg néhány pici energiaszálacskát, és csak csepegtes vissza energiát azoknak az embereknek, akik téged keresnek, de még nem tudják. Ez lehet majd, hogy hoz egy párkapcsolatot, vagy egy üzleti kapcsolódást, vagy bármilyen módon pénzt az életedbe, vagy csak egy új barátságot.
soha nem tudhatod, és ez olyan, mint hogy egy ilyen kis pin lenne, amit így a térképre leszúrsz, hogy hé, én itt vagyok, itt találsz meg engem is, csak kiküldesz egy ilyen energetikai jelet. És tudod ezt az energiahúzást még felturbozni, hogyha szeretnéd, és ami nagyon-nagyon fontos az energiahúzás gyakorlattal kapcsolatban, hogy attól, hogy mondjuk végzel magával a gyakorlattal, attól annak még nincs vége. Az ugyanúgy folytatódik, az ugyanúgy történik. Ha visszagondolsz rá 5 perc múlva, akkor megint felpörgetheted egy kicsit az energiát, szóval ez nem úgy működik, hogy leülsz a kanapédra, ráhangolódsz erre az egészre, és akkor csak a közben történik, hiszen te egyébként is egy kétlábon járó energiahúzás vagy. Azok az emberek, akik mondjuk híres emberek, a színpadon állnak, mondjuk Michael Jackson, Madonna, ők elképesztő energiahúzók, azért, mert akárhol vannak, a figyelem rájuk irányul, mert van egy ilyen szuper képességük, és ez a képességed neked is megvan. A kérdés, hogy használod-e? És ezzel a fajta energia áramoltatással, amikor húzod az energiát valahonnan magad felé, és kiengeded magadon, akkor próbáld ki azt egyszer, ülj be egy Mekibe, vagy egy kávézóba, vagy bárhová, és ha csináld azt, hogy leülsz oda egy könyvvel, vagy egy kávéval, ne csinálj semmit, csak kezd el húzni az energiát át mindenen és mindenkin. És azt fogod észrevenni, hogy az emberek azok egyszer csak néznek téged, meg figyelnek rád. Tőlem egyszer megkérdezte valaki, hogy ő szerint engem ismer valahonnan, de amúgy nem ismert, és mondta, hogy én valami tévébe dolgozom, vagy én olyan, úgy nézek ki, mint valami ismert ember. És annyira nevettem, hogy nem vagyok ismert ember, nem dolgozom tévében, ha jól tudom, nem is hasonlítok senkire, hanem egyszerűen csak úgy létezem, úgy élem az életem, annyit húztam már az energiát, annyit játszottam ezzel, mert nagyon sokan azt csináljuk, sajnos, hogy észrevétlenül lezárjuk az energiánkat. Szóval nagyon sok falat húzunk magunk köré, és valamiért ezt a képességünket, ezt nem akarjuk birtokolni, elrejtettük még magunk elől is, mint hogyha nem létezne, de ezzel a gyakorlattal ezt újra be tudod kapcsolni, újra fel tudod frissíteni, eleveníteni, és újra tudod használni az életed teremtésére. Szóval mindenfélére tudod használni, ha azt akarod, hogy észrevegyen a pincér, amikor ott integetsz neki, biztosan ti is számtalanszor jártatok így az étterembe, hogy mikor hozzák már a számlát, hol van már, menni kéne, nem figyel a pincér, nem néz oda. És nagyon sokszor, amikor mi a csapatommal elmegyünk ebédelni, és nem akar oda jönni hozzánk a pincér, akkor csak viccesen mondjuk, hogy na, akkor húzzuk rajta az energiát, és akkor elkezdjük a végtelenből, de ez egy nagyon fontos lesz, hogy tulajdonképpen végtelen lények vagyunk, senkitől nem tudunk elvenni energiát, senki nem tud tőlünk sem elvenni energiát. Tehát, hogy azt érzed, hogy találkozol egy energiavámpírral, tehát veszi el tőled az energiát, akkor nincs más dolgod, mint hogy akkor meg a hátad mögül húzd az energiát, és told felé. Mert elkezded felé tolni az energiát, és el fog fáradni. Szóval ennyi csak a trükk, hogy ha megtanulod használni az energiákat, játszani vele, akkor az a varázslatot tudsz létrehozni az életedben. Szóval mindenféle klassz dologra tudod használni, nem csak arra, hogy a gömbödbe húzz energiát, hanem meg tudod figyelni, hogy mire van itt most szükség, mert az energiát, és ez egy fontos dolog, nem csak húzni lehet, az energiát áramoltatjuk, mindig annak megfelelően, amit akarunk vele elérni. Hogyha azt szeretnénk, hogy valaki ne szívja le az energiánkat, akkor a végtelenből küldj neki energiát, és told felé az energiát. Hogyha valaki meg energiatoló, és tolja rád az energiát, ugye a porszívóidnök, aki becsenged, de már a nappaliban porszívóz, és tolja rád az energiát, mindig akar tőled valamit, akkor attól meg húzni kell az energiát, mert ő meg abban fárad el. Szóval ez egy fontos dolog, de maga az energiahúzás gyakorlat az arra szolgál, hogy elkezd húzni a végtelenből az energiákat abba az életbe, abba a teremtésbe, azokba a dolgokba, amit szeretnél az életedként megteremteni. Remélem, hogy sikerült jól összefoglalnom nektek ezt az eszközt. Majd írjátok meg kommentben, hogy tetszett ez a mai epizód, ti mit gondoltak erről, használtátok-e már ezt az eszközt, ha igen, akkor ha van sikertörténetetek, akkor azt is köszönjük, hogyha megosztjátok velünk itt lent a videó alatti kommentben. Ha pedig valamelyik podcast felületünkön hallgatjátok, akkor a Boldog Közösség csoportban is meg tudjátok velünk osztani ezeket. És ha már itt tartunk, akkor gyertek sokan a Facebookon található Boldog Közösség csoportunkban, ami most már egy több mint 20 000 fős szuper közösség, ahol rengeteg inspiráló történetet hallhattok, és ha van kedvetek, akkor osszátok meg velünk ott a sikertörténeteteket. Én nagyon köszönöm, hogy itt voltatok, jövő hét szerdán újra találkozunk, addig is minden jót nektek, sziasztok!